van, vagy meg ready, meg minden. Na, szóval aki nem kíséri figyelemmel, hát az most már lemarad, de mindegy, a Gerilla mozi második epizódját megyünk éppen forgatni. Ha nem tudod, mi az a Gerilla mozi, akkor ahogy Bence nagyon találóan megjegyezte az imént, akkor állítsad lefele ezt a videót, nyomd meg a space-t, pauzet, tudjátok, ez a két párhuzamos kis csíkocska, és nézd meg a Gerilla mozi 01 epizódot, onnan megtudod, hogy most... Miért megyünk életre lehelni azt a Skoda Felicia pick-upot, amit két éve rohaszt valahol a szerkesztőség. Hát nem valahol, hanem hol is Csillaghegyi, nem Csillaghegyi, milyen út ez? Rózsadomb. A Kiszceli. Dehogy Kiszceli, mi az? A Rózsadombon rohasztunk egy Felicia pick-upot két éve, ami tökéletesen alkalmas lesz arra, hogy a Gerilla mozi projektünk alapjául szolgáljon. Ugye azért kell nekünk egy pick-up, mert ráfér a vászon, a kivetítő, meg az elektromos, a generátor, a benzingenerátor, vagy agregátor, hívjuk, ahogy akarjuk. Szóval most ezt az autót be kéne röffenteni, aztán legurulni vele a hegyről, ha van rajta fék, meg minden, kicsit gátyába rázzuk, levizsgáztatjuk, és úgyhogy ez megy most. Gerilla mozi második epizód, a nagy megmentés. Tartsatok ma is velünk. Nyugdíjas sofőrünk teljes biztonságban visz minket. Ott áll, nézd, én már innen az a jó, mert akkor a te autódnak gurulok neki, hogyha nincs rajta fék, de nézd, mert kinőtt alatta a fű. Hát, szép. Be van törve az egyik lámpa. Öreg! Ezt már látta lakatos. Oda nézd a jobb hátsó tornyot. Azt mondom, hogy ezt már látta lakatos. Hát, ez már itt volt javítva, de megint kell. Lehet, hogy még ez a küszöb is menthető, de az ott szintén csé. Ez komplett csere. Az idő vasfoga megette. Aha. VD40-ünk nincs, mi? Á, jó lesz. Ilyenkor jön az, hogy próbáljuk meg a másik oldalt. Hát, van egy elmúlásszag. Nyitva volt. Bence, amit látsz, az 1964. Ugye ezt az OHV blokkot, ezt még az 1000 MB-hez fejlesztette a Skoda. Nézzétek, mi van itt. Na hát itt az überprofi Bika gépünk. Ezt még az 1000 MB-hez fejlesztette a Skoda, a maga idejében aránylag modernnek számított. De ezek az idők már elmúltak. Annyi, hogy ezen már van egy alumínium 8 portos hengerfejű, legyen legalább Euro 2-es. És ugye multipoint injection. Jumping only, hát én nem teszek rá annyi. Hát, próba! Hoha! Megjött! Asszony a pályát! Figyelj, gyere! A váltókar holtjátéka azért tudjuk, hogy a felnőtt filmekben ez a fajta állapot a koitusz után következik be. De milyen szépen... Duruzsol. Várjál! Előre! Előre! Jó, nincs berohadva a kézifék. Tökre működik. Nem bonyolult motor, az 7 centség. A három helyen csapágyazott főtengelyével. De működik. Ez még talán még ez az 54 lóerős. Szépen jár. Na figyelj, azt javaslom, hogy most, amíg így van, vigyük le a
szerbe. Aztán szerintem sztárkárkám lehet felkészülni a Szentendrei úton, mert hát ez több, mint polír. Én úgy gondolom. No, hát nézzünk szét, hogy igazából a puritán kabin, amúgy azt mindenkinek tudnia kell, hogy ez halkabb volt, mint a Volkswagen Caddy. Nagyon nagy kár, hogy ez benzines, mert ugye ha az 1.9D lett volna, amiből nagyon könnyen van 1.9DD, azért azzal még bitangle is lehetett volna. Nézd, van olajunk is van, itt van mindenféle kramanc, nem tudom, hogy... Kicsit fura szag van. Letekerem az ablakot. Figyelj, beszarsz. A jókedvű kőműves brigád. És hát ugye a vakkapcsolók sora. Tényleg a fapad. Ja, még szervó sincs, de nem baj, mert ez megadja a kapcsolatot az úttal, tudod? Ez nagyon fontos egy versenyautónál. Na, hibátlan. Nincs ezzel semmi baj. Ez már ugye ez volt az utolsó autó, ami még a Skoda padlólemezre épült. Viszont nagyon sokat profitált már a Felicia a Volkswagen rokonságból. Képzeld el, olyannyira, hogy annyira jó volt a market, a piac visszajelzése a Feliciának, hogy a Skodát a Angliában az év autógyártójának választották meg. Ez mikor volt? 1998, vagy nem tudom, valamikor ugye 2000-es évek elején, vagy a 90-esek végén, de a Felicia azért tényleg tök jó autó volt. Hát ez mondjuk, hogy így padlógázra nem történik semmi, ez egy kis aggodalomra okot ad, de ugye tudjuk, hogy ezek a biokomponens tartalmú üzemanyagok a tapasztalatok szerint, és most csak saját tapasztalatot mondok, majd javítsatok ki, ha tévedek, vagy ha valaki más tapasztalt, körülbelül 3 hónap állás után gyantásodnak le a biokomponens miatt úgy, hogy hajlamosak eltömíteni az injektort. Ezért is van annyi injektor tisztító cég. Bár valószínűleg ez az autó még olmos tankolt. Hopp, no, most álltunk le. Most álltunk le, és most lesz baj. Bikagép! Bikagép, Viktor, bikagép! Bikagép! Az a baj, hogy ugye nincsen vészvillogónk se. Tudod, egy gyántás benzin, kapd le! Shit, man! De tiéd miért nincs bekötve? Kösd be magad! Hát azért, mert a vezető legyen becsatolva. A vezető szeret veszélyesen én. Ne szeressen. Szakszerű szögelés. Hát de most hogy a faszomba csináljam meg? Jó van, úgy marad, bazd meg. Az a lényeg, hogy nem szabad elvenni a tüzet. Viszont tényleg zöldre váltatnám. Öcsém! Hát azért nem csak veki a taknyot az orrunkból a gyorsulás. Oh-oh! Rángatunk? Kocka benzin. Jó, a harmadik nap feljön, ne kapcsoljunk. Van egy kis szagunk is. Egyre büdösebb volt szó. Most aki akarok szállni? Nem kell kiszállni. Most már csak előre, sose hátra. Balláfék. Közben adjad neki a tizet. Várjál, nem, hiába adom. Bazd meg, megint megállt.
De most már legalább lehúzoltunk ide. Akkor megint egy indítás. Ebből kötél lesz! Kész. Beállt. Kötél! Két lehetőség van. Vagy nincs benzin, ez szarul mutat a tankszintjelző. Igazából akkor három. Vagy legyántásodott az a szar, ami benne van, és nem az injektort eltömítette, mert ugye ez már injektoros, ez egy jó karbis kocsi. Vagy három szar. Szóval betekerjük a vonóhorgot, hozunk azért benzint, meg egy kötelet, mert nem volt. Aztán elrángatjuk. Kész, ennyi. Nincs semmi látnivaló. Alig egy óra telt el azóta, hogy a Viktor elment, hogy hozzon egy kis benzint, meg kötelet, mert nem volt nála. Fúj, fúj, fúj. Ki a sátán. Hát addig elüldögéltünk itt, mégse hagyunk itt egy ilyen értéket őrizetlenül az út szélén. De még most sincs itt, hát hol az anyámba van? Most párolta le a vizet? Vagy nem tudom. A pakurából most csinált benzint? A nevem Wolf. Winston Wolf. Problémákat oldott. Igen, másfél nap alatt hozta, hozta nézd be... Nézd meg, mi van. Hozta betöltőt hozzá? Szerinted? Nem. 5 liter frissen tankolt márkás üzemanyag. 2 liter biztos forrásból származó. Mennyi már, adjad már a izét. Egy pótakkumulátor. Az van? Hidegindító sprék. Középkék színű karabineres vontak. Középkék színű, azt a jó Isten. És munkavédelmi kesztyűpista. Anélkül nem. De tudod, mi van kötél, mert nem volt neked a kocsiban. Figyelj, hogyha az üzemanyag szár, akkor tudod, az egész rendszert ki kell tisztítani. És mi folyik alóla? A víz szerintem a platóból. Ha benzinszaga van, akkor benzin. Várjál, te legalább egy kis szűrő? Nincs. Aki egyenlítő? Nincs hát. Aznak akkor azt is át fog kelni mosni, most az összes szár belemegy. Hát kurva anyád. Hazard megy a lordjai. Hát akkor próba! Másik kulcs. Becsapós! Figyelj, a tankszintjelző jó, mert most többet mutat. Akkor gyorsan iszkoljunk vele haza. Figyelj, ilyen szakaszosan közelítjük meg a szerkesztőséget, mint a jó gerillák, ugye? A jó gerillák az ellenség táborát, hogy így ugrásonként, hogy kicsit meglapulunk, megint közelebb jutunk, kicsit meglapulunk, megint közelebb jutunk, és be is tudtam kapcsolni. Figyelj, most már határa csillag a ségbence. Már nem látok a tükörbe semmit. Így. Jó, most ne jöjjön senki jobbról, Bence, drukkolj. Megállunk végünk. Nem állunk meg. Jobbra, így. Ez most a teligáz, a harmadik. Nem. Kettő. És gáz nyomod? Nem. Hát akkor nyomjad. Nem nyomom, padlón. Aha, na, magához fog térni. Hát a benzin, a fos benzin. Nem tudtoljuk. Ennyi. Tényleg, hogy 10 méterre rohadja meg. Megszereted a cseremeket. Megérkeztünk, ki itt maradt. Tudom egy kicsit akkor, jó? Nem kell, ne toljad. Húzzuk be. Ott van a szem az elejébe. Húzzuk. Te hogy tolod? Vegyétek ki a kötelet, álljunk elé, azt go. Kötél!
Kéne a kötél. Egy dolog biztos, hogy ez az autó hengerfejes, mert vége, hogy jöttem mögötte. Ugye milyen szaga van? Nem csak, hogy szaga van, hanem vízpára jön a kipufogóba. Igen. Folyamatosan. Igen, mert én a szagát éreztem nagyon. Hát a szagát én nem annyira, de a vízpára az jön belőle. De hát hengerfej? Hengerfej. Akkor húzzuk fel nálam a másik vége. Jihá! Mennék én, csak mennyi. Sétáltatom Viktor bát. A felugrász a platóra? Ugor fel a platóra! Nagyon csöndes az autó. Hát figyelj, elektromos. Zöld is. Jó gépez. Húrva élet, de tényleg ezt így valahogy így elfelejtettem, és mindenki mondani, hogy így igazából egy kicsit hengerfejes. Hát már két év nagy idő. Megfeledkeztek róla a fiúk. Aha. Általában maguktól szoktak megjavulni a repett hengerfejek. Jó! Vége. Leparkolunk. Vége. Vége. És mi a következő? Hát mi a következő? Az a következő, hogy igazából fel kell készíteni vizsgára. Meg kell hengerfejezni, ki kell hegeszteni, fék, minden, minden ami folyik. Ez az egészet így, ahogy van, el kell vinni egy jó műhelybe. Nem én fogom meg hengerfejezni, mert az tényleg lövésem sincs. Hát akkor sziasztok. Na, folytatjuk. Jones Way. Jószerszámot csak egyszer veszel. Támogatunk a Ford Petrányi.